mindig a gyengeségeit felé menj. És ez önismeret. Ha tudod, hogy mi az, amit utálsz, mi az, amitől sikítva menekülsz, mi az, amiben gyenge vagy, mi az, ami neked nem megy, mi az, amihez nincs érzéked, mi az, amire azt mondod, hogy te nem ilyen típus vagy. Nagyon jó. Pontosan azokat kell górcső alá venni, elkezdeni tanulni, és abban elmélyedni, mert mindig onnan fogod kapni a támadást. Az az Achilles sarkad. Ez a Vezetői Alapkövek Podcast. Örös Szilvával, aki szervezetfejlesztési konzultált Budapestről. És Farkas Leventével, aki menedzsment tanácsadó Erdélyből. És Szilva szeretne kérdezni valamit tőlem, hogy miről beszéljünk ma. Sziasztok! Szia, Levi! Szia, Szilva! Mi legyen a mai témánk? Igen, ahogy nem beszéltük meg természetesen műsor előtt, kicsit az önismeret, a vállalkozói önismeret, mint téma. Okay. Ez az, ami nekem a napokba beugrott. Igazából, hogy olvastam valamit, vagy tanultam valamit, vagy talán ehhez hasonló podcastet hallgattam, nem tudom megmondani. A lényeg az az, hogy úgy néhány puzzle úgy összeállt a fejembe, hogy talán az, hogy a vállalkozókat menedzsment eszközökkel felvértezzük. Egy az egyben, mint egy páncélos lovagot, akinek adunk fegyvereket, adunk eszközöket annak érdekében, hogy megvívja a maga csatáit, ez egy nagyon fontos és nagyon jó dolog. De akkor, hogyha annak a vállalkozónak nincs elegendő önismerete, akkor viszont lehet, hogy azok az eszközök, szerszámok, páncélkard, palos, páncélozott ló nem fog eleget segíteni. Mondok egy tök egyszerű példát. Lehet, hogy éppen nem tudom én, a macskáktól fél a lovagunk. Na most, hogyha a macskáktól fél a lovagunk, és teljes harci díszben üldögél a lován, akkor nem az lesz a kérdés, hogy mennyire van ő páncéllal ellátva, hanem az lesz a kérdés, hogy mennyire gyorsan tud meglépni a macskától. Magyarán az önismeret egyáltalán nem egy lényegtelen szempont azzal kapcsolatban, hogy tudom-e, hogy nekem hol vannak a korlátaim. Tudom-e, hogy hol vannak azok a minták, amelyeket állandóan előveszek bizonyos döntéseimnek a meghozatalakor. Mert hogyha igen, akkor még arra is van egyébként menedzsment eszköz, hogy ezeket a mintákat, ezeket nem feltétlenül rossz, de nevezzük, vagy mondjuk ki beidegződéseket hogyan lehet kigyepálni, vagy megoldani, hogy a szervezet egy automatizáció, valami hasonló megoldja. Na, tehát a lényeg az, hogy ilyen értelemben ugrolt be, hogy ez a koncepció, hogy a vállalkozónak, hogyha nincs elegendő önismerete, akkor a menedzsment eszközök, az az igazság, hogy nem feltétlenül a 100%-os hatásokkal fognak tudni működni náluk. Ez abszolút igaz. Tök érdekes, hogy ezt a témát hoztad föl, mert a napokban gondolkodtam el pont az önismereten. Ugye tele van a social media, most már egyre többen beszélnek erről, hogy önismeret, önfejlesztés, ezt így mantrázzák, és elgondolkodtam azon, hogy én mennyire ismerem saját magamat. És hogyha ilyen villámválaszt mondok, akkor persze, hogy ismerem, és amikor elkezdtem gondolkodni azon, hogy ismerem-e magam, akkor rájöttem, hogy imádom a teszteket, imádom, amikor kiértékelik nekem az én tesztemet, megmondják, hogy milyen vagyok, és így elgondolkodom rajta, hogy ez most így van, nem így van, tehát, hogy valójában arra jutottam, hogy azért akarom a teszteket, amiket kitöltök, és aztán valaki kiértékeli nekem, hogy mondja meg, hogy ki vagyok én. Valójában. Tehát, hogy és észrevettem, hogy az ügyfeleim is szeretik, ugye szoktuk az embereket is különböző tesztekkel tesztelni, és ők is szeretik, és nagyon-nagyon várják a kiértékelést. Tehát, hogy az ember valahol alapvetően bizonytalan. És ez az önismeret, ez egy olyan kérdéskör, amiről én arra lyukadtam ki, hogy az, amit én magamról gondolok, az tök más, mint amit mások gondolnak rólam. Mi meglepő? Néha pozitív, néha negatív irányba. Világos. Tehát, hogy most akkor mi az igazság? Igen, nagyon érdekes, amit mondasz, ugyanis ezzel a magabiztossággal kapcsolatban, a magabiztosságnak a hiányával kapcsolatban. Ugyanis 2 évente szoktam egy ilyen nagyobb projektet csinálni, hogy a régi ügyfeleket meginterjúolja valaki, feltesz neki 5-8-10 kérdést, hogy milyen Leventével dolgozni, vagy milyen volt Leventével dolgozni, milyen eredményeket értél el, stb. És gyakorlatilag legalább felébe, de inkább 2/3 visszajött az, hogy egyszerűen magabiztosabbnak érzem magam, mint vállalkozó, a saját céljaim, a saját terveim, a saját szakmámmal, a saját magammal kapcsolatban. És ez nekem most áll össze, mint kocka, hogy lehet, hogy ez ennek az egésznek a gyökere,
hogy igen, valahol mindannyiunknak van saját magunkkal kapcsolatban egy elképzelésű. Van egy stabilitásunk, egy tudatosságunk azzal kapcsolatban, a saját akár céges, akár nem céges céljainkat hogyan tudjuk elérni. Viszont azért nem feltétlenül lehet azt mondani, hogy ilyen háromlábú állványként állunk, vagy háromlábú székként állunk az életnek a talaján. Azért jól esnek ezek a tesztek, ezek a visszajelzések, hogy igazolják már vissza, hogy ugye én olyan vagyok, és ugye én méltó vagyok arra a célra, illetve nekem való az a cél, az a projekt, az a megközelítés, az a habitus, az a stílus, stb. Igen, az érdekes. Igen, szóval ez az önismeret, ez egy olyan dolog, ami hát lehet, hogy onnan indul ki talán, nem, hogy tudjuk-e magunkat objektíven látni. Vagy tudjuk-e magunkat egy külső szemén keresztül látni. Például. Igen, ez egy nagyon jó kérdés, ugye marketingesek szokták mondani, vagy a marketingben alaptézis, hogy a logika gondolkodtat, és az emóció az, ami valójában akcióra serkent. Magyarán az, hogy ilyen nagyon logikus dolgokat mondunk magunkról, az fantasztikus dolog, de igazából a feladatunk az lenne, hogy emóciót, valamiféle érzelmet kreáljunk másokban. Most az a kérdés, hogy én mit akarok elérni, hogy más hogyan tekintsen rám. Inkább egy ilyen kiszámíthatóságot, inkább egy ilyen high-tech megközelítést, inkább egy ilyen nem tudom, szószátjárságot akár, vagy mi az, amit akarok ilyen szempontból láttatni magamról. Mert hogyha tudom, hogy objektíven én mit akarok magamról láttatni, akkor ide további nélkül abba az irányba viszek egy tárgyalási beszélgetést, egy prezentációt, egy marketing megközelítést, hogy pontosan az történjen, amit én valójában szeretnék. Most hallgattam egy hangos könyvet, a Kiemelkedően eredményes emberek 7 szokása, ez a címe, és abszolút a témához kapcsolódik. Van benne egy rész, amikor arról beszél, hogy mi a személynek a központi mozgatórugója, és az alapján ítél meg dolgokat. Fölsorol különböző típusú embereket. Például, ha valakinek a központja az, hogy mit tudom én, neki a felesége a legfontosabb, akkor egy olyan felkérésre, amikor a főnök azt mondja, hogy figyelj barátom, bent kéne maradnod túlórázni, mert holnap lesz egy nagyon fontos megbeszélésem, és erre segítened kell felkészülni, egy olyan embernek, akinek az asszonya fontos, azt fogja mondani, hogy nem. Egy olyan embernek, akinek a karrierje fontos, azt fogja mondani, hogy persze főnök, semmi probléma. Egy olyan embernek, akinek az ellenségének a legyőzése a fontos, ha az ellenség a cégben van, akkor bent fog maradni, mert ezzel is borsot törhet az ellenség orra alá. Egy olyan ember, akinek a barátai fontos, hogyha aznap estére a barátaival van programja, akkor nem fog bent maradni, mert mit szólnak a haverok, ha ő nincs ott. Tehát, hogy és ott jöttem rá, hogy nekem ez az én központ, vagy ez a központ, hogy nekem mi a központom, ez korszakonként változik. Tehát, hogy én nem vagyok egy ilyen fix, hogy én csak volt egy időszak, amikor csak és kizárólag a cég. Volt egy időszak, amikor csak a haverok. Ugye a tínédzser korában mindenki a haverok miatt tesz bármit is. Tehát, hogy mit szólnak a többiek, hogy most hogy nézek ki, meg nem tudom én. Van egy korszak az embernek, amikor a család, a gyerek lesz a legfontosabb, van, amikor az egyház, a nem tudom én, irányelvek, pártok, bármi. Viszont ez határozza meg azt, hogy mi az, amiért hajlandó vagyok tenni, és mi az, amiért hajlandó vagyok nem tenni, miért vagyok hajlandó áldozatot hozni, és mi miatt fogom bevenni a leszeromtablát, hogy nem érdekelsz. Pontosan. Tehát én, hogyha jól értem, akkor igazából ez az a szemüveg, amit hogyha felteszünk, vagy nem csak hogy felteszünk, hanem ott van, anélkül, hogy feltennénk. Ezen keresztül nézzük igazából, ezen keresztül prioritizáljuk, ezen keresztül értékeljük ilyen szempontból a világunkat. Igen, tehát ebben tökre igazad van, hogy az a fajta nézőpont, hogy mennyire objektíven látjuk magunkat. Tehát én látom objektíven magam, hogy most életemnek egy olyan fázisában vagyok, ami bla, család. Egy olyan fázisában vagyok, ami bla. Mert hogyha ezt nem látom, akkor természetesen tudok megint csak ilyen nagyon furi helyzetekbe belekerülni, hogy bár nekem valójában most éppen lehet, hogy a karrier lenne a fontos, vagy másnak az óra alá való bors törés, viszont ennek ellenére meg nem tudom, hogyha az asszony most éppen azért pushol, azért stresszel, hogy nekünk költöznünk kell, mert hát
illene most már egy nagyobb lakásba költözünk, akkor meg elkezdik igazából azon dolgozni. De én nem azon akarok dolgozni, hanem azon akarok dolgozni, hogy a másiknak törjek borsot az orra alá. Persze, hogy jön a boldogtalanság. És pont ezeknek az összefüggéseknek a farvizé jutott eszembe tényleg ez a gondolatmenet, hogy teljesen rendben van, hogyha valakinek vannak menedzsment eszközé. Nagyon jó, hogyha valaki érti, hogy mit akar, mit nem akar, érti, hogy egy szervezetet egyáltalán hogyan lehet felépíteni. De hogyha ő maga saját magáról nincsen elég jó képpel, elég pontos képpel, hogy ő egyébként hol milyen jellegű plafonokkal, korlátokkal küzd, akkor miről beszélünk? Számtalan olyan vállalkozót látok, majdnem, hogy akár euróra, akár mi munkatárs darabszámra meg tudja mondani, mi az a maximum, amit ő el tud képzelni. Ami egyszerűen az ő, nem tudom, világképébe, realitásába, objektív önképébe belefér, hogy ő mi az, amire képes. És hiába próbál a piac többet kérni tőle, megoldja, hogy ne tudjon többet adni. Hiába akár a munkatársak, akár az alvállalkozók, akár a szükség, teljesen. Egyszerűen nem tud azokon az üvegplafonon, vagy ilyen jellegű ilyen beregződéseken keresztül menni. És szerintem valahol ez a szép az egész történetben, hogy van az a 100-ból egy, vagy az 1000-ből egy, aki ennek a plafonnak nem hallott róla, hogy létezik egyáltalán ilyen plafon, vagy valami ilyesmi. De még sose ütötte bele a fejét. Igen, és egyszerűen bármennyi, most nem feltétlenül árésben, profitban, vagy munkatársi létszámban, vagy kontrollterületben, vagy országban, vagy hanem csak úgy egyszerűen szágult felfele, mint az atom. Persze neki vannak máshol handicapjei, tehát vannak neki máshol kézifékjei, viszont ezen a téren meg valójában nincsenek. Meg látok olyant, aki pontosan tudja, hogy egyébként ő mindenbe belefog. Olyan ötlet, olyan kérdés, olyan feladat, olyan bejövő e-mail, egyszerűen nincs, hogy ő azt ne álljon neki valamilyen formában elindítani és kezelni, és bemozdítani, és azt a munkatársat most épp képezni, de azt a polcot éppen most egy kicsit rendezni. Tehát, hogy bármi van a környezetében, pontosan tudja, hogy mindenben belefog, csinál nagyszerű terveket azzal kapcsolatban, hogy ezen hogyan fog ő majd változtatni, soha büdös életben semennyi változás nem történik ilyen szempontból. Ez megint csak nem az van, hogy meg kell erőszakolnunk önmagunkat. Tehát, hogy saját magunkkal szemben, hogyha van egy józan értékítéletünk, lehet, hogy tudjuk dönteni, hogy igen, és sok mindenbe belefogok, vagy majdnem mindenbe belefogok, de köztük ott vannak a lényegesek is, ott vannak a lényegtelenek is. Egyébként 2-3 havonta a lényegteleneket úgyis ki szoktam dobni. Tehát, hogyha van nekem egy jó értékítéletem saját magammal kapcsolatban, akkor csak tudok előre haladni, csak tudok egyről a kettőre lépni. De hogyha meg nincs, akkor meg az egész egy ilyen szöszölés lesz. 2 éve, 3 éve, 5 éve, 10 éve tudom, hogy egy kicsit ezt az IT-t, ezt az automatizálást, ezt a mesterséges intelligenciát, vagy ennek bármelyik elődjét, ugye a weboldalaknak az időszakát, hogy meg kell tanulni, meg kell érteni, de valahogy soha nem érzem, hogy az ténylegesen jó szívvel csinálnám. De attól még minden évben beleírom én a tervemben, az elképzelésemben, hogy ezen változtatni kell, és hogy ezen a cégnek ez egy fontos stratégiája lesz, és stb. És megint csak ugyanaz a történet, hogy látom-e, hogy az nem az én világom. Tehát ezt hiába akarom én megerőszakolni, lenyomni a saját torkomon, nem igazán lehetetlen letolni, le lehet, csak akkor az már meg nem én leszek, és akkor meg az egésznek semmi értelme. Miért nem oldjuk meg úgy, hogy oké, rendben a cégnek legyen egy olyan sarka, amelyik azzal foglalkozik, az életednek legyen egy olyan stratégiai partnere, beszállítója, a vállalkozója, aki azzal az adott területtel foglalkozik egy sokat. Tehát, hogy nem igaz, hogy nem lehet kitalálni ezeket a dolgokat. De hogyha én magam nem látom, nincs önismeretem, én magam nem látom, hogy melyik az én handicapjeim, melyik az én olyan jellegű problémáim, amit egyébként csak én nevezek problémának, mert lehet, hogy senki másnak ez nem fejfájás, marra nehéz ilyenkor segíteni. Igen, abszolút. Volt neked olyan ügyfeled, akit emiatt úgymond eltanácsoltál, vagy elutasítottál? Most mire gondolok? Eszembe jutott, hogy nekem volt tavaly előtt, pár évvel ezelőtt, bejelentkezett valaki pont ezzel a stratégiai tervező edzőtáborba, és tudtam, hogy halálosan fölösleges, és egyszerűen nem vagyok hajlandó, és elutalta a díjat, meg minden, visszautaltam neki, tehát mondhatjuk azt, hogy a saját zsebem ellensége voltam, valójában nem, mert pontosan tudtam, hogy semmi értelme, hogy eljöjjön, mert lehet, hogy megcsináljuk, lehet, hogy áttolom rajta, lehet, hogy segítek neki kibogozni dolgokat, csinál egy fantasztikus tervet, és semmit nem fog belőle csinálni, mert
Mert ő ilyen. Mert ennél sokkal egyszerűbb és kisebb feladatokat is milliószor megígért, és soha nem csinálta még, és a vállalkozása nem jut egyről a kettőre. Tehát neki ez pénzkidobás gyakorlatilag. Volt ilyen, hogy emiatt esetleg, mivel annyira nem volt önismerete az illetőnek, hogy tudtad, hogy halottnak a hónajcsok, nem fog nála harapni semmilyen eszköz. Igen, talán egy ilyen 4 évvel, 5 évvel ezelőtti sztori. Magának a vállalkozónak, alapvetően fiatal vállalkozóról beszélünk, tehát ilyen még nincs 40-es. Tehát maga a vállalkozói történelme, az barátom, az bonyolult, hadd fogalmazok ilyen nagyon diplomatikusan. Tehát, hogy már jogilag nem lehetett a vállalkozás a saját nevén. Tehát, hogy már minden az anyja, meg a tesója, meg a rokonság, meg mindenkinek a nevén volt minden. Nem, minden csődbe vitt. De ez volt az érdekes, hogy viszont nem minden csődbe vitt, hanem azt csinálta, hogy valahogy az állammal szemben mindig sikerült olyan jellegű adósság hegyeket, meg nem tudom én miket, bolygókat felhalmoznia, hogy előbb-utóbb azt mondta az állambázi, hogy jó, akkor eddig is ne tovább, és akkor most már fejezzük abba ezt a hülyeséget. Tehát, hogy ezek voltak igazából a marasságai. Természetesen szervezetet igazából sosem épített, de mindig volt 6-8 különböző cég, amik sefteltek, inkább így fogalmazom. Hol ipari dolgokkal, hol IT alkatrészekkel, hol az egészségügynek a piacán. Tehát, hogy ahol látott valamiféle biznisz lehetőséget, abba csattogtatott bele, egy-két emberkét megvezetett, jellemzően mindig ez az állambácsinak valamelyik entitása volt, és ezek után érkezett meg hozzám, hogy na jó, rendben, ő most már úgy döntött, hogy jó fiú lesz, és nagyon sok retek van a körme alatt, de azokat lépésről lépésre mind kitakarította most már, van még, mit tudom én, így fogalmazom, már csak pár 100 000 eurónyi adósságom van az állambácsival szemben, de azt is 1-2 év alatt lenyögjük, tehát ez nem probléma, de most már szervezetet kellene, most már tanulni akarok, most már úgy helyesebben akarom összerakni a dolgokat, stb. És úgy hallod, hogy mit mond, de úgy... Még nem hiszed. Úgy nagyon nem hiszed, hogy ez így lenne. És hogyha mindenkinek kell némi önismeret, akkor nekem is. Ugyanis én meg mindenkit meg akarok menteni. Tehát, hogy nekem ez egy ilyen tikkem, hogy... Teréz apu. Teljesen mindegy, hogy mennyire hóhér az illető, én meg akarom menteni. Na, én eldöntöttem, hogy már pedig ebből az emberből így is úgy is valahogy tisztességes embert faragok, és megmutatom a világnak, hogy fiatal is, sok pénze van, sok hatalma van, nagyon ügyes le az összes... De ilyen emberek kellenek példaképnek nekünk. De azért úgy ott volt a gondolat bennem is, hogy de azért ez... Nem hiszem, hogy azért az a fajta lenne, aki így a könnyebben megszerezhető lóvét a sok-sok éven keresztül építkezünk című története felváltja. Na, és a lényeg az, hogy hát durván egy 3-4 hónapot dolgoztunk együtt, csináltunk egy ilyen szervezeti kivizsgálást, attól oda-vissza voltak, hogy wow, tényleg. Tehát, hogy most esetleg nekik akkor már voltak, nem tudom, 30-valahányan 4-5 különböző entitásban, csomó átfedés köztük, stb. Tehát nagyon el voltak szállva tőle, hogy ez milyen fantasztikus, és tényleg, hogy a rögger az tényleg reális, és tényleg itt fáj, és tényleg logikus, hogy abban az irányba kell menni. Na akkor megállapodtunk, hogy rendben, akkor még egy fél évig dolgozunk együtt, de az már ilyen kicsit ilyen foghúzós volt, vagy ilyen kicsit ilyen szenvedős volt. Persze a második, illetve a harmadik hónap után mondtam azt, hogy ezt inkább nem erőltetem. Tehát, hogy ingyen bérmentve minden további nélkül, még a pénzt visszautalom minden további nélkül, nyitott projekteket az összeset befejezzük, mert ott volt egy kicsit a pénzügyekkel egy nyitott projekt, marketinggel egy nyitott projekt, új munkatárs felvétel egy nyitott projekt, azokat mindent befejezzük, de én inkább ezt nem erőltetném, mert úgy gondolom, hogy ez annyira nem jó út. És igazából egyszerűen csak az, hogy maga ez a személy nem vette észre saját magával kapcsolatban, hogy ő valahol józanul, meg a logika, meg akár a világnak a látása kapcsán sejti, vagy ilyen sejteni véli, hogy rendszer kell, szervezés kell, szervezet kell, gépezet kell, emberek kellenek, akik fölött nem lépünk át, stb. Tehát, hogy ő ezt látta logikusan, de nem volt elég önismerete azt saját magának bevallani, hogy de az neki valójában nem jó. Jobban valójában nem tud rosszalkodni, abban valójában ő nem tud úszni, nem tud tündökölni igazából egy olyan körülményben, ami úgy rendesen le van osztva, hogy kinek milyen szempontból a feladata. Na, a lényeg az, hogy elbúcsúztunk, nem feltétlenül könnyes búcsúval, de elbúcsúztunk, minden rendben volt, tehát minden további nélkül. Aztán az azt követő, durván 3 évben veszített valami 4 millió eurót,
Simán csak azért 4 millió eurónyi vállalkozást veszített el, mert hát az állambácsi még egy szempontból bekopogtatott, amilyen szempontból korábban nem. Egyébként most meg éppen egy durván 2000 négyzetméteres ilyen egészségügyiparban, így fogalmazom, egészségügyiparban lévő szolgáltató központot épít most éppen. Önismeret. Igen. És ez fontos, amit mondasz, hogy a tanácsadónak, konzulensnek is kell, hogy legyen önismerete. Nem egy hátrány. Hogy tudjam, hogy ezt a típusú embert én nem tudom kezelni, ennek a típusú embernek nem fogok tudni annyi nézőpontot, eszközt, véleményt mondani, hogy átadjam neki, hogy mi lenne a működőképes. Egyszerűen, most ez hülyén hangzik, de én ezt így szoktam fogalmazni, hogyha nincs köztünk kémia, akkor én nem fogok tudni neki segíteni. És ez az én önismeretem, hogy nem elvállalni minden áron, csak azért, hogy legyen bevétel, hanem azért, hogy továbbra is legyenek eredményeim, olyan cégekkel, vállalkozókkal dolgozom együtt, akiknek tudom, hogy át tudom juttatni, mert van fogadókészség, és nekem is van annyi naftám, annyi kraftom, hogy áttoljam rajta azt, amit át kell. Igen. Szokták mondani ugye, hogy a cégvezetőnek az egyik legnagyobb baja az, hogy cégvezető, lehet, hogy nincs egy felettes, aki közben egy istenes nyakleves lenyom neki, hogy végre a dolgozat végez, légy szíves, és valami, nem tudom én, fingreszedéssel foglalkoz. Ilyen körülmények között pedig, hogyha a konzulens nem mer nyakon vágni, mert az egy olyan ember, vagy a másik meg azt mondja, hogy ő nem engedem meg ezt a luxust a másik félnek, hogy nyakon vágjon, mert hát én vagyok az ügyfél, akkor azt ilyen szempontból nem kell erőltetni. De igen, maximálisan fontos, hogy a konzulensnek is ilyen szempontból legyen önismerete. Nekem ez a sztori az, ami így átkattintotta a fejembe végre azt, hogy nagyon sokan, nagyon sokféleképpen mondták már, hogy hányféleképpen kihasználtak, meg csak az időmet, meg a türelmemet, meg a kapcsolati hálómat kérték. De nekem ez a sztori kattintott át, hogy oké, rendben, most tényleg jók vagyunk, nagyon sokat láttunk most már ebben a világban, nagyon sok mindent tanultunk, nagyon sok mindenkinek tudunk segíteni, de nem feltétlenül a mi kötelességünk, hogy mindenkit is megmentsünk, nem feltétlenül a mi kötelességünk, hogy mindenkibe is annyi etikát, annyi normalitást belekalapáljunk, józanészt belekalapáljunk, hogy annak eredményeként ő aztán, nem tudom, egy eredményesebb, sikeresebb, boldogabb legyen. Tök mindegy, hogy ő mit nevez eredménynek, sikernek, vagy éppen boldogságnak. Igen. És saját magammal szemben is tudom, hogy, és ez, talán még azt is mondhatom, hogy a mai napig egyfajta ilyen hibám, hogy én szeretek alapvetően a fű alatt működni. Ami azt jelenti, hogy minden eredményünkről, minden céges, nem mondjam, saját eredményről főleg, de hogy az ügyfeleinknek az eredményéről sem akarok mindig ilyen tűzijáték jellegű, wow, nem ekkora királyok vagyunk, mi az, amit megcsináltunk az ügyfeleknél című történetet felépíteni, mert hogy alapvetően úgy a fű alatt úgy menjen az, hogy Leventék ezt is megcsinálták, wow, Leventék ezt is megcsinálták, de ne én mondjam ilyen szempontból magamról. Na most én úgy gondolom, hogy ez viszont nálam egy kicsit ilyen, én aki egyébként marketinggel foglalkozok elsősorban, tehát aki ezt fújjon fel az összes partnerünknél, tehát hogy nálam ez ilyen szempontból egyfajta ilyen handicap, tehát ilyen kezelni való, vagy önismereti ilyen probléma, viszont talán ez a legjobb példa, és most jut eszembe, hogy még ez is kezelhető. Tehát hogyha az ember tudja magáról, hogy ő ilyen, semmi gond, egyszerűen úgy kell felépíteni a szervezetet, hogy saját munkatársaimat én is úgy rakosgatom össze, és raktam össze, hogy ők ezt tőlünk függetlenül tolják, mint az atom. Tehát, hogy gyakran a kiáramlásunkat, videónkat, hírleveleinket, stb. Én is már az éterbe látom, tehát, hogy akkor lepődök meg, hogy wow, tényleg. Tehát, hogy még ez is kezelhető, hogy az embernek van ilyen szempontból önismerete. Azt is tudom, hogy világéletemben elképesztő mennyiség és minőség és jó kontrollom tudott lenni azon, hogy hogyan lesz akár nekem, akár az ügyfeleimnek beáramlása, de igazából az, hogy konkrétan beáramlás, mint bevétel, pénz, érdeklődés, stb. Tehát megint csak a marketinges véna miatt ez nagyon erős volt, és nagyon, nagyon jól tudtam ezt kezelni. Viszont ez is néhány évvel ezelőtt állt össze, hogy viszont nincs igazi kontrollom azon, hogy a kiáramlás, a kifizetések, a pénz az hogyan megy ki a háztól. És amikor ez nekem összeállt, dettó szintén önismeret, akkor kezdtem ebbe beleásni magam, és azóta az ügyfeleinknél is azért a pénzügyi rendszert betesszük rendesen, hogy nagyon jó, hogy megfújunk egy kis marketing spray, és akkor van egy csomó érdeklődő, ne adj Isten lóvé, viszont azért azt is lássuk, hogy konkrétan mikor, hova és milyen formában mennek. Na, tehát, hogy ide is fontos az önismeret természetesen. Abszolút.
Pár évvel ezelőtt volt egy posztom a LinkedIn-en, azt hiszem a LinkedIn-en talán, mindegy is valamelyik social platformon, ami elég nagyot ment azért, mert a komment szekció alatt a fölrobbant, hogy hát azért ez pro és kontra jöttek az érvek. Arról beszéltem, hogy mindig a gyengeségeit felé menj. Vagyis, és ez önismeret, ha tudod, hogy mi az, amit utálsz, mi az, amitől sikítva menekülsz, mi az, amiben gyenge vagy, mi az, ami neked nem megy, mi az, amihez nincs érzéked, mi az, amire azt mondod, hogy te nem ilyen típus vagy. Nagyon jó. Pontosan azokat kell górcső alá venni, elkezdeni tanulni, és abban elmélyedni, mert mindig onnan fogod kapni a támadást, onnan fogod kapni az Achilles sarkad. Ott vagy sérülékeny. Ott vagy sérülékeny, pontosan így van. Emlékszem, hogy ugye a LinkedIn az egy nagyon ilyen, tehát nagyon sok multis felhasználó van, akik multi vállalatoknál menedzser, menedzsment, valamilyen szakember, szakértő pozícióban vannak, és ez teljesen más, mint egy KKV. És a multis komment szekció az fölrobbant, hogy hát nem, mert akkor az ember tele lesz kudarccal, és elmegy az életkedve, és nem tudom, és hű, meg hal, meg nem tudom. Tehát ez a kicsit, eszembe jut a 3 majom a polcon, hogy az egyik, amíg becsukja a szemét, az a tuti, mert ha nem látom, akkor nem láthatok kellemetlen dolgokat, tehát ne nézzek rá arra, hogy mi az, ami nekem rossz, mert akkor jaj, megsérül a pici lelkem, aztán mehetek a vállalati pszichológushoz külön ülésekbe. Holott pedig, és nekem a sport az mindig egy nagyon-nagyon jó példa, tehát én imádom a sportos példákat, lehet, hogy azért, mert én sportoltam, de annyira egyértelmű és plastikus, mindenki megérti, hogy ha van egy olimpikon úszó, aki a Párizsi olimpián nem lett dobogós, de ott volt a döntőben, de lecsúszott a dobogóról. Az edzője a gyorsúszását fogja nála csiszolgatni, ami tökéletes a technikája, vagy a rajtját fogja állandóan basztatni, bocsánat a kifejezését, mert ott rontotta el, és pont az a nem tudom hány tized másodperc, tudjuk, hogy beragad a rajtba, tudjuk, hogy borzalmas rajtoló, és pont az kellett, hogy ne legyen dobogós. Tehát mit fog az edzője tolni nála? A rajtot. Éjjel-nappal, tehát ami a gyengéje, mert különben nem fog jó eredményt elérni. És ez önismeret, ez megint csak önismeret, de ez egy jó módszer is ezek alapján, hogyha megnézzük, hogy mi az, amit szándékosan megpróbálok elkerülni. Mi az, amit szándékosan megpróbálok kiszervezni, leautomatizálni, nem tudom én. És én ezzel szoktam az ügyfeleimet kezelni. Volt pont egy ügyfelem, aki a HRS munkát azt egyfolytában, jó, akkor szervezzük ki, akkor külsős HRS, akkor ezért mondom, pont a HRS, hogy lehetne már külsős? Tehát mondom, ne idegesíts már. Tehát ő az, aki leklónoz téged a cégben, belőled csinál egy kis mini szélszest, egy kis mini számlázót, egy kis mini szolgáltatás koordinátort, egy kis mini nem tudom, bármit. Tehát értenie kell. De nem, és akkor beszélgetünk, és kiderült, hogy nem érti az embereket, utál az emberekkel kommunikálni, utál az emberekkel egyáltalán bármifajta egyéb interakcióba kerülni, mint a konkrét férje, tehát csak vele. És onnantól kezdve mondom, hát így nem fogsz tudni csapatot építeni. Tehát el kell kezdened emberismeretet tanulni, el kell kezdened kommunikációt tanulni, begyakorolni. Mert itt vagy sérülékeny. Mert itt vagy, ez az Achilles sark. Pontosan itt vagy sérülékeny. Abszolút. És azóta mindig azt nézem, hogy mi az, amit így elengednek a fülük mellett. Ugye azzal kapcsolatban még csak ott sincs, hogy még csak nem is tudatos. Mi az, ahol már vitatkozik hevesen. Már védekezik. Mert ezek azok a területek, témák, ahol az önismerete nem elég jó, és ott kell magát fejlesztenie. Nagyon jó, és így, ahogy mondod, nekem is összeáll, hogy nézzünk egy autóépítőt, autóverseny tekintetében. Mondjuk azt, hogy nem tudom én, az avroncsok, gumiavroncsok azok 90%-osan jók arra a pályára adott körülmények közé, a motor az 60%-os, a nem tudom, felfüggesztés, meg a fék az 100. Mit fognak fejleszteni annak érdekében, hogy az autó jobban menjen? Hát természetesen azt, ami a leghaloványabb, tehát az, ami a leggyengúsabb. És ez meg abból a szempontból is érdekes, hogy az igazi látványos eredmények 100% az valójában ezen a területen van. Igen. Mert az, hogy nagyon ügyes vagyok a salesben, vagy éppen a marketingben,
évek óta fantasztikus, de nem itt fogok ilyen látványos eredményt elérni, hanem ott, hogy a megkeresett lóvét azt nem fogom fölöslegesen elkölteni, és olyan dolgokba fektetem be, aminek eredményeként fel tud robbanni a cég. Pontosan. Magyarán a nem konfrontált, a nem látott, a nem kényelmesen kezelt területre teszi az ember a fókuszát, ami meg a pénzügyek, ehhez kell önismeret, az ember rájön, hogy ja, hát akkor abban, hogy bla jól vagyok, abban, hogy bla nem, na jó, akkor toljuk ezt egy kicsit meg. Igen, csak nagyon kevés ember van, aki ennyire mazohista, vagy aki ennyire ilyen önostorozó, hogy ugye, mert de ne tekintsük önostorozásnak, hát tekintsük annak, hogy hogyan lehet lényegesen kevesebb energiabefektetéssel lényegesen több eredményt elérni. Hogyha visszatérek a marketing és sales-es például, hozzáteszek 20%-a, 30%-a több időt, energiát, pénzt, persze, hogy több eredményt fogok elérni. De hogyha a több eredmény következményeként simán csak több pénzt cseszek el a háztól, egyszerűen nem optimális pénzügyi menedzsmenttel, akkor valójában nem csináltam semmit. Tehát, hogy ezt nézzük tök jó célnak, nem van. Ez egy jó nézőpont, és akkor ezzel így lehet is kezelni, csak ugye azt látom én is, hogy jaj, imádom a marketinget, már a 28 milliómodik marketing képzést, oktatást, konferenciát, online tananyagot veszi meg és tanulja, és közben pedig jobb, mint bármelyik marketing ügynökség, de a személyzetkezelése, vagy a pénzügye, vagy a logisztikája, az meg ordítóan gyenge és katasztrófa. És ott megy el a lóvé. Igen. Miért? Mert a könnyebb ellenállás felé megyünk, ugye, az nem egy ellenállás, hogy elmehetek egy újabb marketing konferenciára. Az imádom a marketinget, hát ebbe lubickolok. Így van. Nagyszerű. Így van. Jó, én úgy gondolom, hogy ez az lassan ilyen zárszó jellegű megközelítés is tud lenni, hogy az ember ténylegesen nem a könnyebb ellenállás irányába megy, hanem megnézi, mi az, amit nem szeret, na ott már rögtön az önismerettel kapcsolatban érdekes kérdéseket fel fog tudni tenni magának, hogy nem szeretem azt, de miért nem szeretem? Attól is inkább óckodom, de vajon miért? És tegyek fel már néhány ilyen kérdés, és az összes, és ez egy nagyon jó nézőpont, az összes olyan pont, ami kényelmetlen, aminek úgy nem szívesen állnék neki, az legyen legyőzve, úgyhogy az ember neki áll, és pont azon keresztül akar céget fejleszteni. Mit szólsz? Nagyon jó, és utolsó mondatként eszembe jutott, hogy ha visszapörgetem az életemben az összes olyan dolgot, amit eleinte borzasztóan utáltam, de lenyeltem a pirulát, megtanultam, átmentem rajta, és fejlesztettem magam, tehát az összes gyenge pontomat elkezdtem erősíteni, kivétel nélkül mindegyiket a mai nap imádom, és örömmel csinálom, és szeretem. Nekem ilyen volt a pénzügy, a PR. Nagyon jó példa. A marketing, tehát nekem ezek ilyen abszolút vakfoltjaim voltak. Most pedig azt mondom, hogy Atya Úristen, hogy lehet ezt utálni, ezeket a területeket, annyira izgalmas, annyira szép, annyira változatos. Tehát ez csak ment egy jó hír, vagy egy jövőbe vetett ígéret, hogyha a gyengeségei felé megy az ember, mert rájött, hogy azt utálja, akkor el fog jutni arra a pontra, amikor már imádni fogja, és örömmel végzi. Fantasztikus. Nagyon jó, hogy a végére ide tetted. Köszönöm szépen. Én is. Sziasztok! Sziasztok!